Sziasztok! Megnézzük azt a variációt, amikor a szeretett személy nő. Ez nem azt jelenti, hogy a másoknak nem lehet benne valamilyen magyarázat vagy értelmezés az ő helyzetükben. Úgyhogy erre készülünk, vagy erre készültem most, úgy nézzük is, hogy mit lehet tudni akkor, hogyha nő a szeretett személy, mi van ő vele, mi az ő jelenlegi helyzete, ez a kérdés most. Ezt kérdezem, erre várok választ. Mi a helyzet ezzel a nemű szeretett személlyel? No, hát olyan dolgokra derülhet fény az életében, vagy a környezetében, ami a gyerekkorához, az eddigi elképzeléseihez kapcsolódik. Méghozzá úgy derül fény, hogy ráébred vagy ő, vagy ami kiderül, az alapján az derül ki, hogy ő eddig hát nem a valóságot látta, hanem valamilyen olyan dolgot, amit elévetítettek, vagy ami szóval téves volt. És ez így ilyen derültékből villámcsapásként érheti ez a felismerés, ami meglehetősen rosszul érinti, és első reakciójában elindul egy másik irányba, egy teljesen eltérő irányba, ami nem azt jelenti, hogy ez végleges, de amit meglát, amire ráébred, az arra készteti, hát ilyen reflexből inkább így mondom, sokszor hajlamosak vagyunk rá, hogy így végletesen gondolkodjunk, és nem gondoljuk át, amit éppen megtapasztalunk, hanem akkor elrohanunk. Tehát, hogy így másik szempontból szoktuk ezt látni, mármint nőként mondom, tehát amikor például egy nehéz szituáció van, vagy mély érzelmek jönnek be a kapcsolatba, akkor a partner hirtelen nem tudja, mit csináljon, és akkor olyankor el szokott futni. Na hát ez egy ugyanilyen eset, csak ez most nem arról van szó, hogy a partnerrel kapcsolatban derültek ki ilyen dolgok, hanem éppen, hogy az ő saját nézőpontját illetően, a saját eddigi hitvilágát, hitrendszerét illetően, amit hozott a családjából, amit tanítottak neki, vagy amit ő hitt, hogy tanítottak neki, ebben valami őrült nagy felismerés történik, és az készteti arra, hogy akkor futás másik irányba. Na de nézzük akkor ezt a hamisságot, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Lehetséges, hogy ez a dolog, amire titok, amire fény derült, vagy amiről lekerült ez a rózsaszín kötfátyol, az nagyon is a szokásokhoz, a mindennapi élethez tartozik, illetve azokhoz az elvárásokhoz, amit például a családon belül fogalmaztak meg, mint elvárást. Gondolok itt arra, hogy például ilyenek szoktak elhangzani, hogy a mi családunkban nem szokás elválni, a mi családunkban ezt szokás csinálni, vagy azt szokás csinálni, és kiderül, vagy hát így ráeszmél ez a szeretett személy, hogy emögött nincsen tartalom. Tehát, hogy az így mind ilyen látszat szöveg volt, de valójában senki nem tartotta be, csak ő volt az, aki tartotta magát ehhez az egészhez, és mindenki más meg jobbra-balra ment, és csináltam, amit akart, ő pedig ezt elhitte, és ez olyan
megrázó erejű, és lehetséges, hogy ő ezt a valamelyik felmenőjétől hallotta, tehát valamelyik szülőjétől, vagy nagynénitől, vagy ilyen személytől, aki olyan, mint hogyha egyszer csak beismerné, valami olyasmi érzést érzek, hogy mintha beismerné, hogy jaj, hát te elhitted, hát de nem gondoltuk komolyan. Szóval, hogy ilyenféle mély traumaként érzem én most itt, amit ő megél. És akkor nézzük ezt az utazást, hogy milyen cselekvést jelöl itt még ezen kívül, hogy sarkon fordul és hátat fordít itt mindenkinek. Hát úgy látom, hogy ez az ébredés, tényleg az ébredés pillanata, amit az égiek készítettek elő egy ilyen párbeszéd kapcsán, hogy ébredjen fel, és lássa meg a valóságot, tehát, hogy így ő elért egy olyan életszakaszba, amikor már ezt meg kell látnia. Úgyhogy ez most, hogy miért fut el, hát mert ez a reflexe, hogy szégyeli magát, szóval, hogy ilyen mind benne van itt a háttérben, ha valaki így csinál. Úgyhogy megnézzük akkor most azt, hogy te, mint néző, hogy jössz ide ebbe a képbe, mit gondol veled kapcsolatosan, például ez a felismerés, ez mi között van neked? Szóval a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak most, aki itt van azzal kapcsolatban. Hát első gondolata az volt, hogy hirtelen, hogyha kiderülne, hogy mit tudott ő meg, vagy kiderülne, hogy ő milyen téveszmében volt eddig, vagy milyen naív volt, vagy illúziókat kergetett, ha számodra ez kiderülne, akkor a kitartásod az meginogna, és ott hagynád őt, és ez nagyon-nagyon rosszul érinteni őt. Na tényleg fél tőle. Most nézzük a féltékenységet. Hát nagyon nem szeretné, hogy ez arra ösztökéljen téged, hogy magára hagyod. Nagyon fájna neki, nagyon rosszul esne, és attól is fél tulajdonképpen, hogy olyan szavakat használnál, vagy olyan módon szólnál, vagy szólnád le az, ami most kiderült neki, hogy az ő neki fájna, és fél ettől is, és ez magyarázhatja azt a hátraarcot, amit az előbb láttam. Na, még most is az utazásra kérek, hogy mi ez? Mert az utazást azt én mindig ilyen cselekvésnek vélem. Hát amit megtudott, az mindenképpen úgy látszik, hogy a kapcsolatokkal van összefüggésben. Tehát amit példaként az előbb mondtam, hogy mi nem szoktunk válni, meg így szoktunk csinálni, meg úgy szoktunk kapcsolódni, az lehet a háttérben, és ez egy nagyon mély belső útkeresésbe vált nála át, aminek hatására majd, vagy hát veled kapcsolatosan is új felismerései lehetnek. Lehet, hogy inkább a saját viselkedését illetően is nem veled van baja. Most nézzük a betegséget. Bizony, mert hogy a legnagyobb problémája ott van, hogy arra ébred rá, hogy esetleg a kettőtök kapcsolatában, ami
volt olyan, hogy esetleg hogy téged okolt, akkor ráébred, hogy nem te voltál a hibás, hanem az ő téves nézete, az ő téves rálátása a dolgokra, és hát ez így padlóra küldi, mondjuk így. Szóval, hogy ez ilyen, úgy érzem, hogy nagyon, nagyon traumatikus ez számára, ahogyan ezt így megtudta, ahogy ráébred a valóságra. Na lássuk akkor egyébként, hogy mit érez irántad, illetve ez akkor a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy, aki nő, milyen érzései vannak. Elbizonytalanodott. Ennek a felismerésnek a hatására elbizonytalanodott a tekintetben, hogy mi az igazság veled kapcsolatban. Tehát a gondolatai most felülírják az érzéseket, amit eddig érzett, és a fájdalom is. Tehát azt érzi tulajdonképpen, hogy őt mindenki becsapta, és emiatt van az, hogy benned is bizonytalan lett. Nem tudja egyelőre, hogy kiben, miben bízhat, magában sem, saját önértékelésével is hadilábon áll, és valahogy úgy érzi, hogy kibabrált vele a sors, vagy ez a sorsnak a játéka, vagy szándékosan akarja őt bántani. Ebben az esetben mindenképpen azt javaslom, hogyha azt érezzük, hogy most éppen a sors játékszere vagyunk, akkor mindig kérjünk égi segítséget. Az védelmet, bátorítást, erőt, kitartást, hitet, türelmet, ezt mind kérjük, hogy elviseljük a jelenlegi helyzetet addig, ameddig megmutatkozik, hogy merre tovább. És nem mi akarjuk megmondani, hogy merre tovább, mindig csak annyit, hogy tudjuk az utat, hogy lássuk meg az utat. Mert amit sokszor el szoktam mondani, hogy az egónk az csak az emberi létezést képes, valamilyen emberi létezésnek egy pici szeletét képes átlátni, a teremtő, meg az égiek, ők meg a nagy egészet is. Tehát, hogy így, amikor mi kérünk, akkor ne azt kérjük, hogy mi mit szeretnénk, meg kinek szeretnénk jót. Csak annyit, hogy legyen hozzá erőnk és türelmünk kivárni, ameddig megtudjuk, hogy merre kell mennünk, és közben meg azt kérjük, hogy minden történjen úgy, ahogy történni kell, mert itt is csak ezt tudja tenni, tehát bizonytalan, azt se tudja, hogy merre menjen. Mint mondtam elsőre is, hogy ösztönösen ellenkező irányba fut, de rájön, hogy ott sem várja semmi olyan, ami biztató lenne a számára, vagy jó lenne. Úgyhogy itt szerintem ilyen helyzetben lévő személy nézi, akkor ez a legjobb ötlet, amit én most adni tudnék neki. Na nézzük akkor a bírót. Mi ez a hezitálás benne? Mi ez a bizonytalankodás? Lehet, hogy korábban határozott elképzelései voltak arról, hogy mi az, ami neki jó, igen, mi az, ami neki meghozná azt a változást, amire neki szüksége van, és most még ezt is hátra kell hagyni, és ez is olyan, hogy arra ébred rá, hogy az ő megszokásai, a szokott életvitele, maga ez is egy nehezített pálya, ez is egy nehezítés, és az új megkezdéséhez ez nagyon-nagyon akadályozza őt. A szomorúságra kérnék még.
mint ahogy mondtam, hogy az érzéseiben is fájdalmakat él meg, nem tudja mi az igaz, mi a hamis, és a szerelemben is. Ez így teljesen össze van kavarodva, veled kapcsolatban is. Egyszer úgy gondolja, hogy mélyek az érzései irántad, aztán utána valami más emlék jut eszébe, egy találkozás, az azzal összefüggő keserűség, vagy negatív élmény, és akkor utána, hogy milyen vita, meg veszekedés kerekedett belőle, és onnantól kezdve ez az egész így felborul. Tehát hiába volt, vagy korábban érezhette azt, hogy kettőtök között mély kötelék is lehet, ezt ő pillanatnyilag minden szinten összeborult nála, és ez csak abból indult ki, amit ott a legelején láttunk, hogy egy fátyol lehult, egy rózsaszín köt kitisztult, és ezen egyáltalán nem csodálkozom, hiszen a Neptunusz retrográd ideje alatt, főleg most fog nem sokára visszalépni a halakba. Ezen az idő alatt ilyen felismerések, kitisztulások, illúziók elhagyása, azok mind-mind kényszerítőleg hatnak azokra, akiknek ezt már rég meg kellett volna élniük, és nem tették, azoknak jöhetnek ilyen élethelyzetek, mint amit itt láttunk, hogy azt mondják az égiek, hogy na drágám, ha eddig nem akartál tisztán látni, akkor most jó nagy pofon kíséretében látod meg a valót, és valahogy így ezt érzem az ő esetében, ami hát teljesen letaglózta. Na de nézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány hetes időszak az ő életében, ennek a női szeretett személynek az életében, illetve a nézővel kapcsolatosan, mire lehet számítani. Azt látom, hogy a következő időszakban ő elkezd ebből a traumából fölállni. A találkozások azok inkább nem, mint igen, tehát kevesebb esélye van annak, hogy találkoztok, mint hogy fogtok találkozni. És ez az egésznek az oka, hogy amit az előbb elmondtam, tehát neki ezt talán már, ezt a felébredést, ráébredést, ezt már régen meg kellett volna tennie, határozottabbnak kellene lennie talán abban, hogy mi az igaz, mi a hamis, ki az, akivel kapcsolatban ő benne esetleg függőség van, vagy mi miatt van benne függőség, ezeket neki most fel kell ismerni, és lehetséges, hogy emiatt aztán ő szégyent él meg, emiatt ő olyan szituációt él meg, amit nem akarja, hogy nem akar veled megosztani, és azért inkább elhúzza a találkozást. Na lássuk akkor a látogatást. Fél. Tulajdonképpen, mint amit elmondtam, tehát, hogy ott rengeteget gondolkodik azon, hogy mi derült ki, rengeteget gondolkodik, hogy ezáltal mit veszít ő, hogyan éli túl, hogyan dolgozza fel azt a veszteséget, hogyan transformálja magában azokat a dolgokat, amit ő most érez, és hogy jöjjön ki belőle. Ezek nagyon nehéz. Most nagyon nehéz energiát érzek az ő részéről, olyan energiát, ami ilyen megrendítő, őt megrendítette. És egyelőre nem tudja, hogy hova forduljon, csak azt tudja,
hogy nem tudja, hogy kivel beszélhetne egyáltalán erről, mert ez személyes is, ehhez neki muszáj kitárulkozni, és ezt ő nem mindenkivel akarja megtenni, nem tudja, hogy kiben bízhat, ki ad neki jó tanácsot, tehát ilyen nagyon tényleg mély energiákat érzek itt. Na és akkor lássuk a betegséget. Ez a nagy bizonytalanság, amit itt az előbb is mondtam, hogy semmit nem tud biztosan, nem tudja azt, hogy mi az igaz, kihez forduljon, kitől hall igazat, kinek mit árulhat el, és mivel minden összedőltnek érzi ő, ezért van itt ez a nagyon rossz állapot. Ebben az esetben, ha neked ilyen, vagy hát úgy érzed, hogy a szeretett személyedre ezek valami jellemző lehet, vagy ilyen tüneteket mutat, akkor te részedről a türelem, az elfogadás, a szeretetnyilvánítás, és ez az, ami támogatólag hathat rá, hogy nem sürgeted, nem akarod tudni, csak jelzed neki, hogyha beszélni akar, akkor itt vagy. Szóval, hogy itt ebben az esetben ez a legjobb. Ha ismered a szeretet nyelvét, akkor azzal jelezheted a leginkább, vagy fejezheted ki leginkább azt, hogy ő fontos a számodra, azzal tudod benne ezt leginkább erősíteni, hogy ő érezze. Ezt mindenkinek ajánlom egyébként, hogy a másik személynek a szeretet nyelvét azt úgy tanulja meg konkrétan, és vegyen, vagy áldozzon arra energiát, időt, hogy azt működtesse, mert akkor van esély, hogy a másik személy meg a mi szeretetnyelvünket akarja majd működtetni. Ha nem akarja, akkor nem egy pár, mert akkor ő nem akar bennünket, tehát ez megint egy nagyon jó jel. Úgyhogy ennyit tudok erről most elmondani. Remélem azért hasznosnak találtátok, amit most így látok ebből. Nem tudom, hogy kire hogyan érvényes ez, de mint ahogy mondtam, most ilyen égi energiák vannak, és ezeknek a tisztázásoknak az időszakát éljük. Úgyhogy egyáltalán nem lehet az kevés, vagy ritka, aki ilyen nehézségeket él meg éppen. De kérlek, írjátok meg kommentbe, hogy ez mennyire talált nálatok. Írjátok meg azt is, hogy nektek volt-e már ilyen, hogy összedőlt a világotok egyik napról a másikra. És például azt is, hogy kinél milyen gyakori ez, hogy hátat fut és elrohan, mint ahogy mondtam, hogy nálam azért előfordult, tehát így ez is nagyon fontos, hogy elkezdjük magunkat elfogadni a megélt, nem mindig pozitív dolgainkkal együtt, mert azt tudni kell, hogy először ezzel lehet segíteni a párkapcsolaton, hogyha a magunk negatív dolgaival szembenézünk, és azt elismerjük, és akkor utána azt feloldjuk, vagy kiderítjük, hogy miért. Hát úgy látom, hogy ő ebben a fázisban van, elkezdte majd ezzel foglalkozni, ehhez támogassátok őt, illetve a csatornát is támogassátok, azzal, hogy a kommentben mindenféle emojit, mindenféle jelet oda tudtok tenni. Jót, rosszat, mindegy, a lényeg az, hogy tegyétek oda. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat, és amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!